Te melyik kategóriába tartozol? Maradj a videó végéig, és a végén majd oszd meg velem kommentben. Te nem teszed félre az akadályokat, akkor majd azok fognak téged félretenni, és ezt nem én mondom, hanem Bob Andrews mondta. De ez mit is jelent pontosan? Okvetlen küld egy olyan személynek, akinek úgy gondolt, hogy ez a videó hasznos lehet, és betalálhat. És hogyha te abba a kategóriába tartozol, aki inkább a fotelben ül nézi a Netflixet, TikTokot, Instagramot, vagy bármit, amiben szeretnéd behelyettesíteni, akkor az a videó nem neked szól, görges is tovább. Biztos találkoztál már olyan helyzettel, hogy új dologba akartál belekezdeni. Bármi, amit el tudsz képzelni, sporttal kapcsolatos, munkával, az élettel vagy vállalkozással kapcsolatban, amit az átlagos ember alapvetően nem tenne. Mi történik ilyenkor? Ez túl kockázatos, ez túl nehéz, túl fárasztó, stb. Az embernek mindig könnyebb szidni azt, aki csinál valamit, mint aki semmit nem csinál. Mégis várjuk, hogy legyen eredménye. De munkanélkül meg kell érteni, hogy nincs eredmény. Ha te fejlődni akarsz, ha azt akarod, hogy több legyél holnap, mint ma, ha holnap te több pénzt akarsz keresni, mint ma, akkor könyveket kell olvasnod. El kell járnod személyiségfejlesztő szemináriumokra, tréningekre, rendezvényekre. És igen, ez nem ingyen. Mint minden más az életben, ez is pénzzel kerül és áldozatokra. Úgyhogy ha te nem vagy hajlandó megfizetni a tudásod árát, akkor várj, míg megkapod a tudatlanságot költségeit. Viszont, hogyha te az a személy vagy, aki szeretne többet elérni, mint holnap, és hiszed is, hogy te neked több jár és meg tudod csinálni, hogy itt egy kommentet vedd fel velem a kapcsolatos és beszéljünk. Biztos vagyok benne, hogy neked is fogok tudni segíteni abban, hogy egy szebb holnapot építsünk együtt, mint a mai napod volt.